A nyírfakéreg talán az egyik legkedveltebb éleszték a fatwood mellett. Tűzgyújtás szempontjából, mint minden más természetes anyagnál, itt is fontos, hogy mennyi és milyen mennyiségű kérget használunk. A tipikus tűzgyújtási módok: szikra, láng és parázs. A nyírfakéreg és szikravető kombináció tűnik a legnépszerűbbnek, de nem megfelelő előkészülés esetén problémába ütközhetünk. Az első banális példa egy nagyon kicsi kéregdarab, amit bár fel tudok kaparni, begyújtva már nem tudok ide-oda tenni, mozgatni, mert megégne a kezem. Adja magát a megoldás, hogy egy nagyobb kéreggel dolgozok. Nagyon fontos a felkaparás minősége is, itt ma szándékosan csak az egyik irányból kaparom fel, amivel megnehezítem a saját dolgomat. Gyulladás után van elég időm és helyem megfogni a kérget, de ahogy látható, a nyírfakéreg hajlamos feltekeredni, kunkorodni, természetesen közelebb hozva a lángot a kezemhez. Megint csak nem sok időm van manipulálni. Szélsőséges esetben annyira szorosan tekeredik fel, hogy kioltja magát. Ha az eddigi problémákat el akarjuk kerülni, akkor dolgozzunk a lehető legnagyobb darabbal, és alaposan kaparjuk fel. Természetesen a méret függ attól, hogy mit is szeretnénk begyújtani, tehát például egy hobókályhához kisebb kéregdarab is elég, szemben egy száraz gajakból rakott tábor tűzzel. Na de mi a teendő akkor, ha a nyírfakéreg nincs felkaparható állapotban? Nem tudom, hogy mennyire köztudott, de a bomlás során idővel a nyírfakéreg elvékonyodik, megkeményedik, törékennyé válik. Ilyen esetben használhatnunk szimplán gyufát vagy öngyújtót, már hoztunk magunkkal. Ha nem, akkor is van megoldás, ahogy ebben a videóban is bemutatom. Íjas tűzfúrással és kova és acél technikával hidalom át a problémát. Aki kíváncsi a teljes videóra, a fenti linken meg tudja tekinteni. Előfordulhat, hogy csak kisebb csíkokat találunk, amit nem lehet felkaparni. Ez egy vastagabb darab, ezért nagyon lassan kezdett el csak kunkorodni. A láng messze volt a kezemtől, és bőven volt időm tenni-venni, mintha egy nagy gyufa lenne. A kunkorodás megelőzésére egy pofon egyszerű módszer, ha legyező alakra hajtjuk a kérget. Ezt a tippet Ray Mills a Túlélés kézikönyve című könyvéből is ismerhetjük. Végezetül, ha rövid a kérged, akkor told meg egy gajjal. Száraz gaj az ideális, de nekem most csak egy zöld gaj volt kéznél. Ezen a módszerrel egyrészt megelőzhető a kunkorodás, másrészt kellően messze vannak a kezem a lángtól, és van időm rendesen begyújtani a gyújtóst.